Sziasztok! Ma csinálunk egy kis motorsportos vidámparkot. Rákötjük a Justit az Audira, és a terv az, hogy elkezdünk úgy pörögni, mintha egy körhinta lenne. Még nem csináltunk ilyet, még ki se próbáltuk, úgyhogy ez lesz az első teszt, de elméletileg ennek működnie kellene, mivel hogy összkerékhajtású az autó, mind a 4 kerék pörögni fog, valamennyire tudom igazítani is az autót, az Audiba pedig beül Magyar Tomi. Megfeszítjük, elkezdem égetni a gumit, és ő elkezd tolatni, és ugye ahogy elkezd majd fordulni az autóval, úgy ki kell, hogy kerüljek külső ívre a Justival, és egy durván 10 méteres sugárban pörögni. Úgyhogy ez lesz az első teszt. Ez gond nélkül ment. Teljesen alá kellett szednem a kormányt. Ahhoz sokkal nagyobb lendület kellene, meg szerintem hosszabb kötél, hogy alátekert kormány nélkül is kicsapódjak már, de hát ez így elég lájtos volt így elsőre. Nagyon extra így elsőre nem volt. Az Audit valami fogja. Valami elektronika, vagy nem tudom. Mert Padló volt. Igen? Tehát ezt tudtam, hogy gyorsabban is, aha. A Justin. Túl erős. Lehet, de ilyen... nem tudom. Ha kézi nem lehetett, ugye, mert... Amúgy sem működik. akkor jó. Akkor mi a fasz? Nem tudom. Gyenge. Úgy csinál, hogy így nyomom, és ilyet. hát elsőre egész jól ment a dolog, viszont annyira zabálja a gumit, ugye ez a beton, plusz rengeteg dilatáció van benne, főleg az elejét teszi, hogy nagyjából ez alatt a pár kör alatt elment egy új garnitúra, ebben még van kb. 3 kör, és vége lesz, úgyhogy most nem fogunk még egyet próbálni, mert előtte egy kicsit ezen a pályán még szeretnénk autózni a Justival. Az Audi pedig nem annyira szerette a dolgot, a váltó az túlmelegedett, padlógázon ment a Tomi, hátramenetben, szóval ennyit tudott a kocsi. Nyilván azért így, hogy összkerék hajt előre, azért elég komoly húzóerőt tud ez az autó kifejteni. Nem erre való az Audi sem, csoda, hogy egyébként bírja. Most elmentek egy hűtőkörre vele, utána ezzel egy kicsit nekiállunk itt autózni, és utána a nap végén majd még egyszer megpróbáljuk egy kicsit gyorsabban, hogyha megy. Igazából az Audin múlik a tempó, ki kéne próbálnunk majd hosszabb kötéllel is, akkor talán jobban fel tudunk gyorsulni, de elsőre egyébként nem rossz. melegedési problémánk van, most, hogy lejöttem a második kör, vagy valamelyik körről, elkezdett szépen
90-91 is szépen ment föl a víz, pedig már teljesen elvettem a gázt. Úgyhogy most a Max EQ be is jelzett nekünk, hogy túl magas a hő. Megy a venti. Nem tudom, hogy mi lehet a probléma, de mindjárt utána nézünk. Szokásos módon megnézzünk egy kárvertikál jelentést, most egy Suzuki Swiftről, egy olyanról, mint amivel csináltuk 18-ban a kampányunkat. Itt írja, hogy ez a jármű balesetes volt, 18-ban gyártották, Németországból Magyarországra került 2020 végén, kilométerállás 27 000, itt van, hogy sérülés Németországban történt, és akkor a képek, 2020 harmadik hóban feltöltve, bal elejét elkapta, nem vészes törés egyébként, légzsák nyílt, semmi más nem sérült. És aztán itt van 2020 végén, 12. hóban már helyrehozott állapotban az autó. Teljesen jól néz ki. Hogyha szeretnétek lekérdezni autótokat, vagy leendő autótokat, akkor a leírásban található linkkel 20% kedvezményt kaptok. Szerencsére csak levegős volt a vízkör, úgyhogy nem tudta keringtetni a vízpumpa. Ennyi volt összesen a baj, ezért ment föl ilyen drasztikusan a vízhőfok. Légtelenítettük, és megyünk tovább. Mentünk egy pár kört az autóval, és újra előjött a víz problémánk. Hátul a hűtősapkánál ugye túlnyomás volt, ezért ott kiengedte a vizet. Itt pedig a blokk mögött az egyik vízcsőnél szétnyomta a bilincsnél. Akkor a nyomás van a rendszerben, úgyhogy valószínűleg kezdődő hengerfejes a motorunk. Most ezt orvosolni fogjuk, így ideiglenesen, Danék kimentek alkatrészért, utána még egy párat fogunk menni. Nem akarom teljesen megölni ezt a motort, de ha már itt vagyunk, akkor egy kicsit autózunk. A CLK-s videó alatt kérdezte valaki kommentben, hogy lehet-e ezekkel a 722-es váltókkal valamit csinálni, hogy ne váltson annyira lombhán. És mondtam rá, hogy lehet. És most éppen ülünk egy olyan autóban, Magyar Tomi autójában, amiben benne van ez az elektronika, ami gyakorlatilag felülírja a gyári váltóvezérlést, és szinte olyan gyors lesz a váltó, mint egy modern autóban. Úgyhogy Tomi, mesélsz erről valamit? Igen, sziasztok! Ez egy egyedi váltóvezérlő, ezt off-gearnak hívják egyébként. Ez nem, hogy felülírja a gyári váltóvezérlőt, hanem ez tulajdonképpen helyette van. Tehát a gyári váltóvezérlő nekem most le is van húzva. Igazából ez plug and play-be lehet kötni ugye ebbe az autóba, a 722.6-os váltónak a csatlakozójával jön. Hát apró módosításokat kell rajta végezni, mert például a kulissza, ebbe az újabb fajta Mercinek a kulisszája, ugye ebbe gyárilag olyan van, hogy lehúzol 1, 2, 3, 4, 5 a D. Ezen én úgy akartam megcsinálni, hogy ugye D, és akkor itt tudsz váltani le. Oldalra lehet nyomkodni. Így van. Először amúgy a kormányváltót kötöttem be, csak mivel driftelek én is, ugye kipróbáltam egy-két alkalomnál, és elpörög a kormány. Igen, akkor nem tudod már, hogy igen, tehát ez jó diszkó, meg tök jó, hogy itt is tudok hát ha mész az M7-esen, akkor tudsz vele ott nyomkodni, de igen, hogyha keresztbe mész, akkor muszáj, hogy kézzel. Így van, viszont keresztbe nekem ez kell, úgyhogy ehhez hát be kellett kötni igazából komplet az egészet, meg programozni kellett. Ez elérhető akár nálam is ez a vezérlő, bármilyen autóval be lehet szerelni. Tehát itt a fontos az, hogy az autónak a motorindítása működjön a váltó nélkül. Aha, igen.
mert ugye, hogyha valamelyik autó olyan, amelyiknél szüksége van a gyári váltóvezérlésű automata volt, igen, akkor nehezebb megoldani ezt a bekötést. Igen. Itt a gyárinál nyilván mi kipróbáltuk, először leúsztuk az automata váltóvezérlőt, anélkül is indult, mondom tökéletes, akkor ebbe beletesszük ezt az off-geart, és azóta ez szerintem egy 4 éve működik így, és ugyanezzel a váltóval. Az igen. És amúgy a váltó belső az teljesen gyári, ez most itt egy OM 606, nagy adagolóval, óriás turbóval, milyen nyomatékkal? Szerintem ilyen 680 Nm keréken, amit nyertünk, de változik ez azért, meg az automata váltó sokat belecsal. Ilyen 600-700 Nm között van, ami biztos, azt tudja. Meggyőző egyébként az autó, mindjárt megyünk is egy kört. Ez nagyon megy. Ez tényleg nagyon megy. De az a baj, hogy elforog a kerék, és így nem is hallani, hogy vált. De most mit csináljuk? Menjek lassabban? Igen, aha. Nem menj max terhelésen. Csak maga a váltás idő. Jó. Egyenesbe. Fasza. És akkor itt van a kis kijelző, ez hozzá tartozik? Így van, de ezen belül ugye a kijelzővel, tehát te tudsz benne lépkedni, tehát tudod itt is írni most menet közben, nem tudom videón mennyire látszik. Ja, a váltásidőt, meg ilyesmit? Hát, hogy hol váltson, tehát sok mindent azért. Aha. Csak szarul nyomom minden föntről. Tehát be tudsz menni bármilyen menübe. Tudsz vele ugye hibát is nézni. Tehát van benne egy sima file menü. Ugye ezt tudod, nekem egy speed sensor hiba van benne, ami integrált most a váltóból nézi, ezt ajánlja is amúgy a gyártó, hogy ne a váltóig használjuk. Nekem abból be kell kötni egy ilyen külső szenzor. De bármit tudsz, tehát innen is tudsz, meg laptopról is ugyanúgy lehet programozni, mint egy, ugyanolyan, mint egy Maxeco akár, vagy egy motorvezérlő. Hát csak a kormányszög hiányzik. Meg hogy néha bele tudj kuplunggal menteni egy kicsit. Igen, amúgy ez nagyon... Igen. Nem tudsz menteni. Én a CLK-nál ezért maradok inkább a kéziváltónál, mert el lehet füzögetni az automatával, de azért igazán oda tenni az autót meg úgy, ahogy akarod, ahhoz kell a kuplung. Ez így van, de egyébként külföldön néztem ilyen driftversenyzőket, és meg lehet oldani valahogy a kuplungot. Tehát egy ilyen, gondolom elektromos kapcsolat csinálják, benyomja ugye a pedált, és kikapcsol egy pillanatra üresbe a váltó, és vissza is rakja. Tehát annak idején egyébként a Black Smoke, meg egy-két driftversenyző ment ezzel a váltóval. Úgyhogy valahogy meg lehet oldani, most ebbe konkrétan nincs megoldva. Amúgy jó. Jó a kocsi. Reméljük, hogy hamarosan a Justy is jó lesz. Ennyiből telik kivégezni egy Suzuki. És ez nem kevés. Szerintem engerfejés. Valószínűleg láttál a fehér? Ja, láttál a fehér füstöt. Nem láttam, csak itt megy a pofámba, mint egy gőzmozdony. Átalakítottuk. Az utolsó, az 3-asba jöttem. És ki is dobta. És rohadt jó lett volna, elbírta volna.
sokkal nagyobb lendület, sokkal nagyobb szög, csak nem fogtam a harmadikat és kidobta. Azt akartam még egyszer megcsinálni, szerintem zseniális lett volna, de kocsi már úgy döntött, hogy ezt nem kéri. Jó lenne, hogyha Tomi nem beszélne itt a háttérben. Mi? Semmi. Mi videózunk. Na mára ennyi. Eddig bírta a Jassy-nak a gyári hengerfej tömítése. Most már nem is megy minden henger, annyira hengerfejes lett a motor, úgyhogy visszavisszük ezt is, és újra szétszedjük. Nagyjából ezzel párhuzamosan fogjuk egyébként a Cultusnak az épített motorját összerakni, arról is hamarosan fog majd érkezni a videó. Hogyha szeretnétek reklám nélkül és hamarabb látni a videókat, akkor csatlakozzatok a tagságba. Itt a videó alatt van egy csatlakozás gomb, azon keresztül ezt meg tudjátok tenni. Köszi, hogy itt voltatok, és a következő videóig pedig sziasztok!